Sziasztok, Vasvári Viki vagyok, szülésznő, szonográfus, online tartalomgyártó, és most itt a munkahelyemről fogok nektek bejelentkezni egy kismamámmal, akivel kapcsolatban már láthattatok videót. Liza elmesélte a várandóság létrejöttének a történetét, úgyhogy most volt olyan cuki, és visszajött és elmeséli nekünk, hogy hogyan is zajlott a szülés. Szerintem az ilyen szüléstörténetek mindig tök izgik, és tudtok belőle meríteni inspirációt, és egy kicsit magatokévá tudjátok érezni, hogy tényleg milyen is egy szülés, nem csak a szülésznő szemmel, szakember szemmel, hanem bizony akár egy kismama szemével is, hogy zajlik a mai állami gondozásban, az állami szülészeteken a szülés, úgyhogy átadom a szót Lizának, majd kérdezgetek tőle, de megpróbáljuk, hogy ő mesélje el, hogy mégis milyen volt élete első szülésélménye. Na, szia Liza! Hát nagyon köszönöm, hogy eljöttél itt. Most már hány hónap? 6? Pontosan 7. 7 hónapja. Azt minden itt 7 hónapja született úrvalát. Úgyhogy nagyon köszönöm, hogy tényleg itt szántál időt rám, és akkor ezáltal kaptál egy iciri-piciri én időt is, és elmeséled nekünk, hogy hogyan zajlott a szülésed, milyen volt, hogyan indult, mi volt a kórházban, hogy egy csomó mindenki fél a kórházaktól, hogy ott nem veszik az embert emberszámba, stb. Úgyhogy erősítsd meg, vagy cáfold meg, hogy milyen a félelem része az abszolút megvan, tehát én is így indultam egy kicsit neki, maga ez a kórház érzés az, ami nekem nagyon idegen volt, és féltem tőle, nagyon félek a tűtől, nagyon félek a vértől, tehát így azért egy szülésnél ez így mind ott van. Mindegyik van. Úgyhogy ez így annyira nem indult jól, de próbáltam úgy neki indulni, talán ezt már az előző videóban is elmondtam, hogy igyekeztem sodródni, tehát hogy bízva abban, hogy a legjobb kezekben vagyok, tudom, hogy nem én fogom irányítani a történéseket nagyon rossz minőséggel, és nem is szeretném, tehát hogy ne én mondjam meg azt, hogy mi hogy legyen, vagy ne ragaszkodjak nagyon egyes dolgokhoz, hanem tényleg az ott dolgozó szakemberekben tudjak bízni. Ugye nem ismertem őket, mert várandós gondozásra magánintézménybe jártam, a Szent János Kórházba pedig már csak az NST vizsgálatokra, tehát így az orvosokat, szülésznőket nem igazán ismertem, de tényleg így vakon bíztam bennük, tényleg, ha így lehet mondani. Ugye június 20-ára voltam kiírva, az volt így a kiírt dátum. Hát 20-án semmi nem történt, tök jó volt, egy nagyon meleg nyári nap, kint voltunk, kertészkedtünk, tehát hogy tényleg nem úgy indult ez a dolog, hogy aznap baba lesz, és hát nem is lett, úgyhogy egy pár napot így ráhúztunk. A 20. egyébként egy csütörtöki nap volt, pénteken kellett mennem NST-re és ultrahangra. Ott is minden rendben volt, mondták, hogy tök jól el van még bent a baba, úgyhogy ne számítsak még aznap valószínűleg semmire, de hogy nyilván ott már bármelyik pillanatban benne lehetett. És ott volt mészájvizsgálat? Tehát, hogy megnézték, hogy esetleg hogy áll? Én úgy emlékszem, hogy volt, hogy egy picit már nyitva volt. Tehát, hogy nem... De fájásaim. Hát az NST-n azért már látszottak a hullámok, de nem volt annyira durva. Én a fájásokat egyébként így utólag tudom, hogy azok voltak. Igen. Úgy éreztem, mintha a baba egy picit így ilyen furcsa pózokban lenne. Mintha kinyomná a lábát, kinyomná a kezét, és azt úgy egy kicsit tartaná. Tehát, mintha azt így pár másodpercig, nem tudom, a keze egy kicsit valamit így tolna. Tehát, hogy én így éreztem a fájásokat, vagy ez az, ami... Hát így befeszült, ugye ezzel az egész pocakoda, hogy minden irányba tülekedett. Igen, meg nekem ilyen nagyon furcsa pózokban állt, vagy tehát ugye a hasam is olyan formákat öltött, amit így nem is gondoltam volna, meg egy nagyon vékony kismama volt. Igen, valószínűleg így ez is, hogy... vékony pocakkal. Igen, tehát még nem volt plusz, hanem tényleg minden, ami látszott, az a baba volt. Úgyhogy így, tehát pénteken még voltunk ugye ezeken a vizsgálatokon, onnan hazaengedtek, tényleg minden rendben volt. Hát mi ezt kértük a kisfiunktól, ugye, hogy kerekkarasztul a Budára felérni, ez nem kis idő, hogy hétvégén éjszaka, tehát hogy ez lenne a legjobb, hogy ne legyen forgalom, hanem ez lenne így a legideálisabb, és hát megfogadta. Tehát, hogy ez pontosan így lett, hogy szombat éjjel kellett mennünk. Szombaton is egyébként még teljesen jól voltam, elmentünk az Obiba vásárolni, járólapot vettünk, tehát hogy ez volt így a legfontosabb, hogy még a járólapot megvegyük azon a hétvégén, úgyhogy elmentünk,
Ugye ez így szokott kezdődni, hogy egy ilyen kis fészekrakás, igen. Tehát, előtte ilyenkor a kismamák kitakarítanak, függönyt mosnak, ablakot pucolnak, még valami utolsót csináljunk meg, hogy már érzed, hogy na, itt hogy már azért közel a vég. Nem ez lesz a program. Igen, és szombaton egyébként a párom még éjszakás volt, és akkor ő is mondta, hogy menjen, ne menjen, hogy estére, hogy itthon hagyjam még. Na figyelj, semmi bajom, nyugodtan, tehát hogy úgyse lesz semmi, hogyha lesz, majd hazajössz, majd bemegyünk, hát miért is ne. Úgyhogy ő ilyen 4-5 óra körül elindult dolgozni, én otthon maradtam, akkor már pihentem, tehát hogy már úgy nem volt nagy teendőm, tehát tudtam, hogy most már így a szülés következik, úgyhogy tényleg így pihentem délután, és talán ilyen 10-11 óra körül feküdtem le, hogy akkor most már alszok, igen, vége a napnak. Ma se szültünk, ma se lett meg, tehát most már mondom 11 óra, akkor ez a nap is már az eltelt, akkor biztos, hogy nem. És akkor ahogy lefeküdtem, akkor valamilyen furcsa volt. Tehát mert nyilván akkora pocakkal sehogy nem kényelmes. Tehát ugye próbáltam az oldalamon feküdni, próbáltam a hasamat kitámasztani, de már ott a napokban már tényleg sehogy nem volt kényelmes, de aznap este ott valami más volt. Tehát hogy ott már így jobban görcsölt a hasam, elkezdett fájni a derekam, akkor felálltam, kimentem mosdóba, akkor jó volt. Tehát csak fekvő helyzetben éreztem ezt az érzést, hogyha felálltam, sétáltam, akkor nem volt semmi gond. De amikor visszafeküdtem, akkor mindig újra. És akkor így eltelt egy másfél-két óra, hogy így sétáltam egy kicsit, megnéztem a kutyát, igen, tehát hogy így kerestem a helyemet, ott már így lezuhanyoztam, hogy hát ha segít, vagy hogy egy kicsit így a hasamra, a derekamra, és akkor olyan fél egy körül láttam, hogy a testvérem, egyébként 30 éves bátyám van, tehát hogy így a szüléshez nem sok köze van, de láttam, hogy ő még fél egykor elérhető volt az interneten, és akkor írtam neki, hogy hát, hogy Dani, ez van, hogy szerinted mit csináljunk. És hát Dani annyit tudott mondani, pont otthon volt egyébként anyukáméknál, hogy ő akkor most így felkelteni anyukánkat, és hogy inkább vele beszéljem ezt meg, mert talán jobban járok ezzel. És akkor anyukám átvette a telefont, azt mondta, hogy Liza, öltöz, indulunk, azt mondja, itt akkor, ha már bármit is érzel, akkor menjünk. Tehát igen, itt már baba lesz. Úgyhogy így anyukám parancsára indultunk igazából el, hogy akkor megyünk a kórházba. Hol volt a férjed? Ő dolgozott. Tehát, hogy ő Csepelen volt, ő dolgozott, igen. Úgyhogy először úgy volt, hogy hát elindul haza. És akkor mondta anyukám, hogy nem indul el haza, mi indulunk el. Találkozunk a kórházban. Igen, és akkor így a kórházban találkoztunk, úgyhogy ez egy 40 perc volt körülbelül, mert hát ugye hétvégén éjszaka semmi forgalomban, nagyon gyorsan feljutottunk. Úgyhogy ő is addig full stresszben volt, hogy úristen, akkor már szülünk, hát ő dolgozni indult el, és mi lesz ebből, igen. Úgyhogy mi elindultunk így, végülis anyukám és a testvérem vittek engem föl, ami ebben nagyon vicces, hogy tesóm, ő nem vezet éjszaka a pályán, mert egyszerűen nem bírja, nem szeret, nem komfortos neki. Anyukám unblock az autópályán nem szeret vezetni, úgyhogy elindultam két ilyen emberre, érdekes, hogy megkérdeztem, hogy vezessek én, tehát hogy nekem egyikkel sincs bajom, hogy nyugodtan. Igen, simán. Úgyhogy végül is félúton cseréltek, tehát hogy anyukám vezetett még a pályán, tesóm pedig Pesten. Úgyhogy még egy ilyen váltás is volt, nekem nem kellett már átvenni, de útközben már 5 perces fájások voltak, tehát hogy ezt így ők már így számolgatták, hogy szóljak, mikor mi van, hogy veszem a levegőt. Úgyhogy ott már bennem is tudatosult, hogy akkor tényleg szülni fogunk, igen, tehát hogy ez már az. Úgyhogy még Pesten nem is tudom melyik hídon mentünk át, de ott még a rendőrök egy szondáztatásra is elkaptak minket, nyilván igen, a szombatesti, igen, úgyhogy nem mindenki ilyen helyre indul szombat este. De még egy ilyen is volt benne, és akkor a kórháznál találkoztunk a párommal, ő már így ott várt minket tiszta stresszbe, hogy jó, felértünk, most már itt vagyunk, oké. Úgyhogy felmentünk az emeletre, bekopogtunk, hogy akkor szülni jöttünk fájásokkal, úgyhogy ott rögtön a CTG-re tettek, tehát ugye ott nézték így a fájásokat. Nekem abban a legszörnyűbb az volt, hogy nem bírtam már ülni. Tehát, hogy ott megmaradni. Igen, Jánoskor ez van ilyen mély, ezek a fotelek, amiben így az ember így nagyon jól el tud terülni, terpeszkedni, de a fájásoknál már tényleg így minden irányba mocorogsz, hogy Istenem, csak halálljak föl. Igen, tényleg ez volt, hogy nem is a fájás volt annyira rossz, hanem hogy ülve kellett azt kibírnom, és nagyjából így egy helyben. Úgyhogy ott egész sokáig, tehát egy fél óra, majd egy óra, amíg ott kellett ülnöm, és az tényleg nagyon fájdalmas volt. Közben jött egy másik kismama is, tehát ott így, nem tudom, valami hidegfront jött, azt mondták, tehát ott egyszerre jöttek így többen.
hogy én voltam akkor így az első. Aha. Úgyhogy amiatt... Például milyen volt az első benyomásod, amikor így kinyitották a szülőszoba ajtót a szülésznő? Kedves volt, cuki volt, morcos volt? Nagyon kedves, nagyon kedves. Tehát a hajnal 2 körül értünk oda, és úgy is voltam vele, hogy úristen, most itt az éjszaka közepén, szegényeket, nyilván ez a dolguk, meg tehát, hogy tudja mindenki a feladatát ilyenkor is, de azért éjszaka csak más szerintem, vagy nem tudom, szülésznőként ez milyen, van-e különbség nappal éjszaka között, hogy de... nekem is volt olyan kollégám, aki nagyon morcos volt éjszaka hajnal 2 és 3 közt, de hát, ahogy mondtad, tehát ez a munkánk, tehát, hogy nekem az a feladatom, hogy kedvesen fogadjam és irányítsam be a szülőszobára az anyukat. Igen, de ezt tök jó, hogy az első de pozitív volt abszolút. Nagyon hosszúnak tűnt ez egyébként, tehát ott az adatok felvétele, az előzmények átbeszélése, tényleg a CTG, akkor ott volt vérnyomásmérés, vért is vettek, ugye ezt mondtam, hogy nekem a trombocita száma végére nagyon csökkent, úgyhogy ez itt fontos volt, hogy szüléskor is megnézzék ezt, úgyhogy vettek vért, ez hál' Istennek rendben volt, tehát hogy ott így az utolsó napokban az megállt a csökkenés, úgyhogy ezzel így nem volt probléma. Úgyhogy tényleg nagyon kedves volt mindenki, az éjszakás orvos is megvizsgált, akkor bő egy újnyira volt nyitva a mészáj, tehát amikor már így beértem. Úgyhogy itt ők is megerősítettek abban, hogy itt már akkor szülés lesz. Haza nem mehetsz? Igen. Itt szerintem egy jó 1,5 óra ezzel egyébként eltelt. Tehát 1,5-2 is talán, hogy így az adatok felvétele. Hát közben anyukám, testvérem és a párom a folyosón voltak, azt hitték már megszültem, tehát addig semmit nem tudtak. Én meg csak ültem bent igazából, tehát tényleg semmi nem történt addig. És nem írogattak addig, vagy hívogattak, hogy nem írogattak? Talán még a telefonom is náluk volt, tehát hogy én csak így bementem és ott voltam, de tényleg látszott rajtuk, hogy ők már nagyon-nagyon izgulnak, főleg úgy, hogy apásszülést szerveztünk, de hát hogy a párom kint a folyosón. Igen, hát igen, mikor jöhet az apuka, ilyenkor az anamnézis felvétel, CTG, ultrahangvizsgálatnál ugye még nem jött az apuka, csak amikor ugye a szülőszobára már betessékeljük a kismamát, és ugye addig ott kint tördeli a kezét, hogy mi a helyzet, is lesz, mert ott kint mindig nagyon lassan telik az idő. Mondom, bent is. Én bent is azt éreztem, hogy az annyira hosszú volt, hogy már nagyon sokadjára mondtam el a nevemet, a születési dátumomat, tehát hogy az már... 125-szer azonosítjuk ugyanazt az embert. Igen, az nagyon hosszúnak tűnt ott, meg tényleg így a fájásokkal. Viszont ami a legrosszabb volt, a fájásoktól is rosszabb nekem a tű. Tehát amikor mondták, hogy be fogják kötni a branűrt, tehát hogy én ott fagytam le, és ott egy ilyen pánikroham jött rám, tehát hogy tényleg 5 perces fájásaim voltak, de ott én úgy lesápadtam, hogy ez nem maradhat bennem, tehát hogy mondom, én ezt így nem fogom bírni, és akkor mondta a szülésznő is, hogy de hogy higgyem el, hogy jobb lesz, tehát hogyha folyamatosan szurkálnának, hogy az sokkal-sokkal rosszabb lenne, így ez biztos, ami biztos alapon ott van, bármit szükséges adni, vagy... Igen. Akkor így ez a biztos. Nyilván ezt agyba tudtam, tehát hogy ez egyértelmű. Tűfóbiája tényleg van, az nagyon nehezen küzd le. És itt már benn volt veled a férjed? Vagy... Talán ott jött be. Talán ott jött be, mert ott már hozott talán vizet, vagy csokit, vagy valamit így, valamire már így szükség volt, és akkor annál a résznél jött már be. És akkor utána kísértek be minket a szülőszobára. Itt ugye egy újnyi volt, tehát ugye egy bő újnyi, ez ugye 2-3 centit jelent. Igen. És akkor bekísértek a szülőszobára, hogy jó, hát akkor a vajudás indul, akkor most így itt a szülőszoba, ahogy nekem kényelmes, tehát hogy volt bent labda, szék, ugye fürdőkád, zuhanyra is volt lehetőség, fotel is volt, tehát hogy tényleg egyébként minden adott volt. Nekem az előzetes elképzelés valahogy az volt, hogy én kádban szeretnék vajudni, nekem az olyan komfortosnak tűnt, hogy az így a vízben, a meleg vízben, az úgy gondoltam, hogy ez így a fájásoknak jót tehet. Nem bírtam volna belemenni a kádba, tehát hogy tényleg az volt, hogy a víz az jó volt, tehát a zuhany alatt sokat voltam, mert nekem a derekam fájt borzasztóan, tehát hogy nem is a hasam, nem is más, hanem a derekam, mint egy, nem tudom mihez hasonlítani, nagyon lehet szerintem tehát hogy tényleg ugye itt olyan szintű ilyen nyomás helyeződik itt a kismedencére, ugye, hogy a magzat próbál lefele tülekedni angyalom, de hát nekünk így feszíti szét az ugye az összes kis csontodat. Igen, úgyhogy az, ami nagyon fájdalmas volt. A párom folyamatosan masszírozta, tehát az nekem nagyon jó volt, hogy tényleg így ököllel próbáltam a hátamat masszírozni, úgyhogy az nagyon kellett, az úgy addig jó volt, de borzasztó fáradt voltam már, tehát ugye nem is aludtam,
mert igen, az éjszaka az ráment erre, és már ott voltunk, hogy ilyen reggel 5-6 óra, és feküdni, ülni nem tudtam, mert akkor nagyon fájt, állásba is próbáltam előrehajolni, ablakpárkánynál támaszkodtam, tehát, hogy mikor mi tűnt kényelmesebbnek, de tényleg az, hogy lefeküdjek, az a testemnek jó lett volna, de valahol meg mégsem bírtam. Úgyhogy tényleg az zuhany alá jártam viszonylag sokszor. De a fekvés alatt úgy érezted, hogy intenzívebb a fájás, vagy nem bírod annyira? Na most ez jó kérdés, de talán intenzívebb. Tehát, hogy azt éreztem, hogy akkor sokkal jobban fájt. Igen. És ugyanez volt az ülésnél is, tehát hogy a CTG-n is ez volt rossz, mert ugye közben is volt, tehát hogy ott, ahogy bementünk a szülésszobára, akkor is a CTG az sokszor ment. Igen, ugye hivatalosan nem ez az élettel összeegyeztethető valjudási pozíció a fekvés. Igen. Tehát, hogy ősanyáink sem valjuttak fekve, hanem akkor jött a mezőn, a kukoricásban, a házban, itt tudom, bárhol, de nem feküdtek le, tehát hogy a fekvés az nem, egyszerűen nem viszi előre. Lehet, hogy intenzív volt a fájás, mert nagyon fájt, de hogy amúgy nem valószínű, hogy ugyanolyan hatékony. Mert ugye sokszor össze tudják keverni a kismamák, és meg a szakemberek is, hogy azért már annyira intenzív, nem biztos, hogy hatékony a mészájra. Tehát sokkal jobb egy ilyen vertikális, hogy állsz, labdázol, szülőszéken ülsz, zuhany alatt állsz, mit tudom én, bármi, hogy még a gravitáció is viszi le. Kicsit segítsen. Szegényt, aki ő is küzd odaben. Igen. Úgyhogy mondjuk ez nagyon jó, hogy te szerintem így megtaláltad, és azért egy szabad vajudási pozíciót kaptál, mert sok kórházban van, és emiatt van nagyon sok ellenérzés a kórházakkal kapcsolatban, hogy kötelező vajudási pozíciókat írnak elő, és ez egy óriási probléma. Ettől függetlenül, hogy ha ezt előírják, mert egy kismamának, egy anyának az ösztöneire ezt akkor ott kell egyszerűen hallgatni. Természetesen vannak azért így keretek, mert hogy én értem, hogy van egy-kétszer, amikor úgy szeretne vajudni, de úgy nem lehet, mert a magzati vagy anyai paraméterek nem engedik, de hogy azért szerintem ebben például a János Kórház is egy tök jó kórház, és nem a reklámhely a János Kórháznak, de hogy tényleg ebben rugalmasak. Hogy segítik el szerintem a kismamákat. Igen, meg ilyen szempontból is örülök, hogy nem voltak olyan elhatározásaim, hogy már pedig én kádban szeretnék, hanem tényleg úgy gondoltam, hogy ez jó lehet, de hogy eszembe sem jutott volna, hogy... De amikor meglátod a 1 méter magas falat, amit át kell lépni a kádnak a falát, és így még befele oké. Na de kifele hogy fogok jönni? Nem, biztos, hogy nem. Úgyhogy igen, de ez félig vízben vajudás, hogy volt. Igen, a zuhany az tényleg nagyon, az nekem nagy segítség volt, ott ugye tényleg nem is volt talán ilyen patka sem, tehát nem volt gond belépni. Úgyhogy nekem egyébként a párom már ott nagy segítség volt, tehát már ott azt tudtam mondani, hogy nagyon jó volt, hogy ott volt, tehát hogy ő is segített, az ágyat állítgattuk egyébként, tehát hogy próbálkoztam, hogy arra hajolni, félig ülni, tehát hogy azzal is próbáltunk játszani, hogy felemelni, lábnál felemelni, tehát hogy a legjobb, úgyhogy ebben is nagy segítség volt, meg tényleg masszírozott, vizet hozta közben, úgyhogy ilyenekre én magamtól úgy nem figyeltem, de valahogy ő annyira érezte, hogy nekem mire van szükségem, hogy ez ilyen félelmetes szimbiózis volt, hogy nem is tudom. Ilyenkor azért nagyon jó tényleg egy felkészült apuka, tehát azért szerintem ti is tök felkészültek voltatok ahhoz képest, amennyire lehet erre. Hogy tényleg akkor videót nézni, vagy átbeszélni szülésznő, vagy tök mindegy bármi, hogy amikor itt is voltatok, mindig feltettek kérdéseket, jó, akkor beszéljük meg ezt, beszéljük meg azt. Tehát, hogy nem úgy volt, hogy jó, hát ez egy természetes folyamat lesz, ami lesz, hát benne még nem marad gyerek, ez valóban. Kicsit próbáltunk így is hozzáállni, de azért ilyen alapokat még muszáj volt. De tehát, hogy jó, amikor odajön az apuka, és tényleg te neked eszedbe sem jutna esetleg inni órákig, mert nagyobb bajod is van annál, mint hogy szomjas vagy, viszont olyan, hogy gyere, mert már nem ittál 3,5 percet. És hogy ugye nekik ez jó, mert ők kapnak egy feladatot, és ők fontosnak érzik magukat. Én ezért mindig hangsúlyozom az apás szülésnél, hogy tessék őt is felkészíteni, tessék bevonni, masszírozza, hozza, vigye, állítsa, bármit csinálja, csak szegény, hadd érezze már magát fontosnak. Ez kell. Igen, abszolút. És én úgy érzem, hogy ez nekem is jó volt, és neki is. Tehát pont azért, hogy ő is érezte, hogy részt vett a szülésben, tehát 100%-osan. Úgyhogy ez így nekem abszolút pozitív volt, meg kellett, hogy ott legyen. Úgyhogy ez így jó volt. Milyen időközönként jöttek vizsgálni, vagy néztek be? Viszonylag ritkán. Tehát, hogy egyébként így visszagondolva abszolút nem lett volna indokolt sűrűbben, mert tényleg nem vártam úgy semmi plusz, vagy nem adtak volna hozzá, de egyébként viszonylag ritkán. Én ezt úgy képzeltem mondjuk el, hogy egy szülésznő
többet van ott bent velünk. Tényleg nem tudom azt mondani, hogy hiányzott, mert minden történt, ahogy történnie kell, tehát hogy abban a fázisban ő sem tudott volna semmivel segíteni. Bejöttek, megkérdezték, hogy vagyok, csináltak vizsgálatokat, tehát hogy abszolút mindig kéznél voltak, meg hogyha mondjuk volt egy-két alkalom, amikor Ati ment ki, és ő kereste, hogy mondjuk kérdés volt, vagy hogy nézzék már meg, akkor rögtön ott voltak, de nem voltak ott. Igen, valami háborítatlanságot azért kaptatok. És nekem ez is nagyon pozitív volt egyébként, hogy tényleg úgy ketten voltunk, meg úgy ketten nincs ott a fél szemmel megszorvosi kar tanulói. Igen, ez azért így jó volt. Ami ugye furcsa volt, hogy a magzatvíz az még ekkor sem folyt el, tehát hogy ott már nem is tudom hány óra telt el, tényleg már reggel volt, és nem folyt el a magzatvíz, viszont ugye a fájások ugye folyamatosak voltak, úgyhogy ott volt azt hiszem már ugye az éjszakás nappalos váltás. Tehát, hogy azt még megvártuk, ott ugye minden infót átadtak, egyébként az is tök részletes volt, úgyhogy ez is ilyen pozitív volt, hogy tényleg mindent tudtak róla, és a nappalosnak is úgy tudták átadni, úgyhogy ott is úgy jó kezekben éreztem magam. És akkor ott a nappalosnál volt az, hogy akkor burokrepesztésre volt szükség, mert tényleg így nem volt mire várni igazából, tehát minden más adott volt, de nem folyt el a magzatvíz. Fáj-e a burokrepesztés? Mert nekem nem hiszik el, hogy nem. Abszolút nem. Én is féltem, mert az is tű. Tehát mikor megláttam, hogy ez mekkora tű, vagy igen, nekem így annak tűnt, de egyáltalán. Úgyhogy igen, tehát az a része az már ilyen, nem is tudom milyen állapotban voltam, tehát ott már szerintem teljesen átszellemül az ember, tehát ott már így nem feltétlenül tudtam, hogy mi történt. Arra emlékszem, hogy a végén a szülésznő és a szülész orvos így fogták a lábamat, és hogy féltem, hogy túl erősen nyomom őket, tehát valahogy így derékba támasztották be, és akkor úristen, hát szegények, hogy én ott nyom, és akkor mondták is, hogy biztos, hogy nem fáj, ez nem fogom őket kinyomni a szobából, úgyhogy nem lesz ebből gond. A páromat nagyon szorítottam, tehát emlékszem, hogy az ő kezét szerintem már lecsavartam a fájásoknál, mert tényleg, hát ő volt kéznél, és így az ő kezét szorongattam. Tehát így ő is átérezte a fájásokat. Egy részét próbálta, igen, úgyhogy ő is közben akkor is itatott. Meg ami nekem nagyon nagy segítség volt, hogy vittünk be már ilyen textilpelust, és azt nedvesítettük be, tehát a szidegvízzel borogatott, meg próbálta tényleg így a nyakamat, a homlokomat törölgetni, és ez is így magamtól nem tudtam volna, hogy nekem ez jó lesz, vagy erre szükségem van, de ő jött és csinálta, és ez jó volt, igen. Tehát hát azért meleg volt, nyár volt, bár azért borzasztó meleg volt, igen. Valamennyire próbálják hűteni a szülőszobát. Nem működött a klíma, úgyhogy ilyen szempontból is nagy szerencsém volt, hogy ugye éjszaka, tehát hogy ugye reggel, 9 óra 56-ra lett meg, úgyhogy akkor született meg a Nolan, úgyhogy még így a nagy meleg előtt igazából, tehát ez a része. A hajnali hűvös még igen. Bement a kis szülőszobára. És milyen viszonylag élted meg így a kitolási szakot? Vagy ezt hogy élted meg? Jó volt, hogy lehet nyomni, nem lehet nyomni? Mert ugye folyamatosan ezt mondjuk a kismamáknak, hogy amíg nem tűnt el a mészáj, nem lehet nyomni. És én a saját szülésemnél is azt éltem meg, hogy ez a 8 centitől eltűnt mészáig, amikor már nagyon ott van a fej, már nagyon szeretnél nyomni, de még mindig nem lehet nyomni. És mikor lehet már? Igen. Azt hiszem, ez egy nagyon nehéz időszak. Nekem ez a nyomás, ez nagyon nehéz volt, hogy kell ezt csinálni. Tehát, hogy mondták, hogy mikor, milyen érzés, de egyszerűen nem, mivel soha nem csináltam ilyet, soha nem voltam ilyen helyzetben, nem tudtam. Tehát, hogy akkor most pont, hogy ez már az, most kell úgy nyomni. Tehát el kellett egy kis idő, mire arra így ráérzett a testem, vagy így ez is az ösztön, hogy ráérzett. Tehát én mondhatom neked, hogy oda kell nyomni, minthogy amikor, de egyszerűen, ami nem jön, az ösztön, és ez persze, ez a fantasztikus, hogy ez az anyai ösztön, ez egyszerűen ott így bekapcsol. Igen. Abba is, aki átszülésfelkészítőre, arra is, nem, igen. Ez be fog kapcsolni. Igen. Rá fogsz érezni, hogy hova kell. Igen, ezt így előtte egy a videóból, meg a szülésfelkészítőn végighallgatja az ember, és hogy majd akkor biztos erre gondolok, de nem. Tehát ott így kikapcsol az agy, és nem fog eszünkbe jutni az, hogy ott ki mit mondott. Jó, hogyha tudjuk, vagy így megvan az érzés, de tényleg, ott nagyon sokszor nem jut eszedbe semmi, vagy ugye én mindig azt mondom a kismánynak, csak egy hangra figyeljen az enyémre, aki ott van, én nem most az enyémre, de hát a szülésznőjére.
hogy ő fogja mondani, hogy mikor meg hogyan, és igen. akkor te meg már érzed, meg tényleg egyet-kettőt nyom az ember, és amikor megdicsérik, hogy hú, ez nagyon jó nyomás volt, ez az, csak így tovább, akkor azt hogy na, most jól nyomtam, akkor ez az, igen. amit kell. Viszont nekem ez a része nagyon hosszú volt, tehát hogy ezt sokszor elmondták, hogy ez az már nem sok, tehát ez, hogy már nem sok van, ez nem tudom hányszor hangzott el, és én tényleg mindig azt hittem, hogy jó, akkor már következőre meg lesz, akkor ez már tényleg. És akkor ott még eltelt 1 óra, és nem is tudom hány óra volt, de mondták, hogy szerintük 3/4-re meg lesz, vagy egy fél órán belül. És én néztem az órát, tehát emlékszem, hogy az ajtó fölött volt 1 óra, és én néztem, hogy ez a fél óra úristen, már letelt ez. Akkor hol a baba? Tehát még mindig nincs ki. Én percre pontosan láttam azt, hogy akkor fél óra, akkor fél óra. Úgyhogy ezen utólag sokat nevettünk, hogy ez nem így működik. Tehát, hogy igen, nagyjából fél óra, lehet az másfél is, de jó lenne, ha valaki megmondaná. Igen. Már kapaszkodsz azokba a kis kulcs, pici mondatokban. Igen. Azt mondta, hogy fél óra? Jó, ennyi? Fél van, egészre meg vagyunk. Igen. Oké. Tehát, hogy ilyenkor már várod azért a végig, bármilyen is csodálatos ez a dolog, ez egy nagyon nehéz. Persze, ez a része, igen, ezen már így jobb túl lenni ennyi óra után. Úgyhogy igen, ez nagyon sokszor elhangzott, hogy már nem sok. Én már a sokadiknál mondtam is, hogy de már hányszor, tehát hogy már annyiszor volt nem sok. És akkor mondtam, már itt a fejem, már látjuk. Tehát már ott is azt hittem, hogy onnan már tényleg 1 tolás, 2, és még ott is volt egy pár. És de ugye van, hogy ilyenkor így kicsit hintáznak, ami nem támaszkodik meg teljesen itt a kis tarkójuk, és nem tudja még magát a mély kilökni, egyet plusz az anyuka is, addig ez a hintapalinta. Igen, addig tényleg már nem sok. Nem sok. Kicsit kijebb jön, megint visszacsúszik, megint kijebb jön, megint visszacsúszik, és ez egy ilyen idegörlő folyamat, hogy hát ezt nem hiszem el. Igen. Mit csúszkál visszafele, arra van előre, kifele. Igen. És ugye itt csökkentek ugye a fájások is, tehát így nem volt már elég erős sem. Ennyire durva, igen. Úgyhogy itt kellett az oxitocin, és akkor onnantól már tényleg nem sok volt. Na és milyen, amikor oxitocin kötnek be? Mert ez ugyanolyan, mint a burokrepesz, és azt se hiszik el nekem, hogy ezt nem hiszik el sokan a kismárk, hogy ez nem úgy van, hogy egy ilyen ampullát így az emberbe belenyomnak, és utána azt hiszik, hogy leszakad a mélyhed a helyéről. Nem, tehát egy ilyen folyamatos, lassú cseppszámmal elindítják, és valakinek 2-3-4 csepp is elég abból, hogy a mély újra erőre kapjon. Én ebben tényleg semmit nem éreztem, mert ugyanaz az érzés volt, mint előtte természetes úton. Tehát, hogy ugyanazt hoztuk ezzel vissza, ugyanazokat a fájásokat. Úgyhogy tényleg nem volt semmi rosszabbnak, nem borzasztóbbnak. Nem. Így mennyiségben egyébként nem tudom, hogy mennyit kaptam, vagy valószínű, hogy nem sokat, mert már ott voltál. De tényleg a végén volt, úgyhogy már tényleg nem lehetett olyan nagy mennyiség. Úgyhogy annantól már tényleg nem sok volt, és amikor viszont megszületett, akkor tényleg azt éreztem, hogy akkor itt minden fájdalom elszállt. Tehát, hogy addig minden, a derekam, ott már a hasam is. A végén emlékszem, hogy a szülész orvos egy picit a könyökével segített rá, tehát hogy a hasamat így felülről próbálta nyomni. Ettől féltem, tehát hogy ezt, mikor így korábban elképzeltem, hogy ez milyen érzés lehet, olyan szörnyűnek tűnt, hogy ott van a baba is, meg azért az én belső szerveim, tehát azért ennyire direkt módon azt a nyomást így segíteni, de ott viszont úgy éreztem, hogy kellett, és tényleg segített, és tényleg egy plusz löket volt, és nem volt fájdalmas. Tehát ugye itt is van azért sokszor különbség, mert sajnos hallani olyanról, amikor aztán tényleg belekönyölnek az emberbe, teljesen indokolatlanul, azért ezt én is minden nagyon erősnek érzem, de van, hogy ilyenkor csak egy ilyen megtámasztást adunk annak a babácsának, hogy még azt egy picit lög meg a picit a méhnek is megtámasztjuk. Tehát azért a támasztás, meg az ilyen pankráció között azért van némi különbség, igen. Úgyhogy a pankrációt maximálisan elérjük, a támasztással nincs mindig probléma, szóval azért attól se kell sokszor félni. Lásd, nálad sem. Igen, tehát ugye a végén ez a löket, ez tényleg kellett szerintem, vagy tényleg ez is így segítség volt. Utána kibújt és minden elmúlt. Minden. Tehát tényleg minden, amikor felsírt. És amúgy ez is szerintem sokszor nagyon sok anyukának nehéz, hogy ez az elszigetelődés. Igen. Majd utána persze jön a jó idő, meg babakocsizni lehet, meg majd játszótér, meg ül, meg hinta, meg ilyesmi. Utána megint van egy ilyen kis mikroközösség, akihez elkezdesz tartozni, de tényleg az első pár hónap, amikor egyedül rógnak köröket a parkba, az nagyon nehéz szerintem sokaknak. És ugye mivel nyári baba, pokoli meleg volt, tehát tényleg 40 fok, nagyon sokáig emiatt sétálni se tudtunk kimenni, mert tényleg
40 fokba tűző napra nem viszek ki egy újszülöttet. Úgyhogy tényleg be voltunk zárva, tehát hogy szó szerint. Úgyhogy ez ilyen szempontból nagyon nehéz volt. Aztán nem volt tele babakocsiba, abban is sírt, tehát hogy nem egyszer volt, hogy a sarokig nem jutottunk el, mert annyira sírt, hogy nem vett levegőt, tehát hogy akkor nem erőlteti az ember a sétákat, se hiába lett volna nekem jó, hogyha nem tudom, 15 percet kint vagyunk. Kicsit alszik és kint vagyunk. Igen, de így nem volt élvezet az elején a sétase. Úgyhogy ehhez is idő kellett. Tehát, hogy... És megszerette a babakocsit? Meg. Most már elalszik benne, meg most már nézelődik is, úgyhogy... De ez is idő. Úgyhogy nekem tényleg az első 2 hónap, amit úgy csúnya ezt mondani, de kitörölném, mert nekem az tényleg nem hát jó, nem hát nehézségeid voltak a szoktatással, egyedül maradtál, még akkor is, ha van egy szuper segítő férjed és családod. Attól nagyon nagy szerencsénk volt, hogy ő 1 hónapig otthon volt egyébként, tehát hogy nem azt a 10 napot kapta meg, hanem 1 hónapig otthon volt velük, hát ami nagyon-nagyon kellett, igen. De hát akkor is a nehézség az akkor is, a nem alvás az nem alvás, a sírás. Tehát, hogy... Meg neki is egy új helyzet volt, tehát hiába próbált nekem segíteni, meg nekünk segíteni, de ő sem volt soha ilyenben. Igen. Tehát együtt próbáljuk meg kitalálni, hogy mi baja van a gyereknek, aztán... De ez is jó volt, hogy együtt próbáltuk, tehát hogy nem voltál magadra. Nem voltam magamra hagyva. Úgyhogy a szülésélmény az abszolút pozitív, én úgy gondolom. Én annyira szeretem, amikor egy pozitív szülésélmény van, mert az megalapozza egy kis tesót amúgy. Ugye, jó, nem vagy benne biztos, de majd esetleg... Nem a szülés miatt. De hogy azért ez mindig jó, ez nem egy traumatikus élmény számodra, és tudom, hogy nagyon sok nőnek traumatikus élményt szerez a kórház, egy magánintézmény, egy ember, egy adott orvos, és amúgy ez mindig nagyon-nagyon szekunder szégyenérzetem van egy másik kollega miatt, aki esetleg nem úgy beszél azzal a kismamával, mert neked, te ha visszagondolsz 7 hónappal ezelőttre is azt mondod, hogy kedves volt, aranyos volt, mosolygósan nyitott, segítőkész volt, aranyóránk volt, tehát hogy minden olyan megvolt, és ez attól függetlenül, hogy állami kórházról beszélünk. Igen. Tehát, hogy nem egy fizetős szolgáltatás, ahol azt mondod, hogy valóban tényleg mindent meg fogok kapni a pénzemért. Nem is jártunk oda, tehát hogy senkit nem ismertem ott, tehát hogy nem választott orvos, nem választott szülésznő, tehát ugye semmilyen, hiszen ez akkor találkoztunk először, igen. És még így is lehet pozitív szülésélményt, úgyhogy reméljük, hogy sok mindenki